Na, sziasztok srácok! Én Bükköny vagyok. És ez itt a Napi Dumcsi harmadik része. Hát egyre jobban szeretitek, én azt vettem észre ezt a kis sorozatot. Tényleg hatalmas elismerést kaptam mindenhol. Páran már felismertek az utcán is. Azt mondom, hogy páran, közben pár százan. Érted? Tényleg. Na szóval. Hát igen, YouTube fizetés is megjött. Beújítottam egy Rolex órára. Semmi extra, pár millió. De hát ez így megy mi nálunk youtubereknél. Na szóval srácok, ma is a napomról fogunk beszélni, mi meglepő. Hát, ma nálunk ugye az iskolában, nem mondom melyik iskolában, mert az Athéni gimnáziumban nyílt nap volt. Mégpedig nem is akármilyen. Felkeltem szépen, Tasi barátom, a hatalmas forma. Rám írt, merre vagyok. Később volt a kelleténél. 8-ra kellett bemenni az iskolába. Ide jött hozzám, ugye az őrsvezértere M2-eshez, amivel minden nap szoktam menni. Hát igen, ide jött. Reggel itt találkoztunk, beszélgettünk egy kissé. Utána elindultunk az iskola épülete felé. Kint még ott az aluljánól átcsorogtunk egy kicsit. Igen, szóval ugye én rendező voltam ezen a napon, volt ilyen kis kártyám is, hát azért ilyen nagy youtuberekkel. Én voltam az iskola arca, ahogy mondta volna Gitta tanárnő. Szóval igen, ez volt ma a suliban. Hát igazából a folyosón kellett átcsorognom. Mindenki, aki bejött, felismert, képet kértek, aláírást. Meg is kapták, mekkora forma vagyok már, hihetetlen egyszerűen. Megkapták képet, aláírást, aztán egyből azok el is döntötték, ide jönnek a suliba. Ekkora forma, mint én ide járok az iskolába. Mellesleg még Paul Street is ide jár, de ezt lehet már említettem egy előző videómban. Na szóval, egy pillanat. Hát igen, ugye, Paul Street is ide jár, már is beszélgettem, mint youtuber a youtuberhez. Tényleg, és ki szeretnék emelni két embert. Az egyik, az Tomi ismerősöm. Nagyon nagy forma. Mondta, hogy toljak neki egy shoutoutot. Manónak már toltam az előző videómat, Tasinak meg az összesben szoktam. Szóval Tomikám, innen is látod ezt a videót, nagy forma vagy. Szeretnék tolni még egy shoutoutot Boginak. Tényleg ő is nagy forma. Elrángatott minket ugye iskola után Tasi barátommal a Corvinba. Megcsináltassa a telefonját. Szóval igen. Utána Tasi barátommal felszálltunk a 4-es 6-osra. Elmentünk hova is mentünk? Valahova elmentünk, felszálltunk az M3-as. Rákóczi. Ó, Tas, te itt vagy. Ja, de szóval felszálltunk a Rákóczira. Mert pont ott szálltunk le. És M3-asra felszálltunk, elmentünk Keletibe. A Keletibe meg M2-es jelölösre. Beugrottunk a Sugárba, a Spárba. Ugye mindenki felismert. Nem is kellett fizetnem. Csak úgy odaadták. Elment erre az órára az összes pénzem. Szóval igen, ez volt. Aztán átjött hozzám Tasi barátom. Most is itt van még, de nagyon kis szerény gyerek, nem szeret kamera közelségében lenni még ilyen nagy YouTube sztárokkal. Ja, szóval igazából ennyi volt. Hát ez szerintem egy viszonylag rövidebb videó, de mivel még nincs vége a napnak,
Szerintem még hétvégén is fogok csinálni. Szerintem egy videót. Hogy telt a hétvégén? Jól telt, maradjunk, mert nem is telt. Na, szóval igen, arra akartam szózni, jól fog telni. Találkoztam ma az iskolában Károly Klára tanárnővel, képzeljétek. Hatalmas forma, meséltem róla sokat. Hashtag Károly Klára. Kedvenc tanárunk. Hát igen, szóval így telt a mai napom. Remélem tetszett ez a videó is, lájkoljátok, osszátok, terítsétek mindenfelé a hírt, hogy új videó van. Szóval ez a harmadik rész, most már egy trilógia, de ugye minden nap lesz új rész. Én Bükköny voltam, ez volt a napi Duncsi. Sziasztok!